Sziasztok! Megnézzük a hármas kapcsolatban lévőket, hogy mi újság náluk, mit lehet tudni a különböző kapcsolatokról. Az én olvasásomban ez a páros, ők együtt élik a életvitelszerűen a mindennapjaikat, ez a páros pedig valamilyen energetikai kapcsolódásban van, de ők nem életvitelszerűen élnek együtt, viszont a két párban a középső személy az ugyanaz, ezért így hármas kapcsolódás. Én így olvasom, kérlek, ezt szerint nézzétek, és hozzá is kezdünk és megnézzük, hogy mi újság azoknál, akik együtt vannak. Ahogy az elmúlt néhány alkalommal, most is úgy fogom csinálni, hogy ketté szedem, és a jelenlegi helyzetüket és a gondolataikat azt egy videóba, és az érzelmeiket és a várható kapcsolat várható alakulását, az pedig a következő videóban lesz, talán így megnézhetőbb, befogadhatóbb le az egész, és akkor most kérdezem meg azt, hogy mi újság azoknál, akik együtt élnek életvitelszerűen, mi a helyzet az ő kapcsolatukban, mit tudhatunk meg róluk, erre vagyunk kíváncsiak most, erre kérünk lapot, hogy hogyan élnek ők, milyen az ő kapcsolatuk, milyen az ő életük, milyen az ő életük. Úgy látom, hogy náluk nagyon sok titok van, egymás előtt is rengeteg titkuk van, egymás előtt is sok mindent nem vallanak be, egymásnak sem, a közös életükkel kapcsolatosan sem, a közös otthonukkal kapcsolatosan sem vallanak be, és tulajdonképpen itt nagyon fontos az ő kapcsolatukban, egyrészt a hozott mintájuk, másrészt pedig az anyagi világnak a mindennapokban megnyilvánulása. Nézzük még, mit jelent itt a tolvaj. Egyes esetekben kiderült a hármas kapcsolat létezése, és ez nagy perpatvart okozott náluk, de az is látszik, hogy ők abban állapodtak meg, hogy akkor ez a kapcsolódás befejeződik, és nem folytatódik tovább. Amíg megnézzük itt a házat, hogy arról mit tudhatunk meg. A ház. Úgy tűnik, hogy ahol az ő életközösségük, az napról napra egyre inkább kiüresedik, egyre inkább átveszi a helyét a közös életnek a helyét, átveszi a két magányos ember egymás mellett eljárkál életvitel, és ez mindkettejüknek nagyon nagy lelki megpróbáltatást okoz. Még itt az a pénzre kérnék szépen. És legbelül arra vágynak, hogy már csak ne lenne ilyen, ne lenne ott a fejük fölött az hogy a szegénység, az elszegényedés, az, hogy nem tudnak egymás nélkül meglenni, tehát nincs elég pénzük, vagy nincs elég jövedelmük ahhoz, hogy ők külön-külön legyenek. Ez nem azt jelenti, hogy tényleg nincs, hanem csak a jelenlegi elképzelésük ezt mutatja.
Na megnézzük akkor a másik kapcsolatot, hogy náluk mi a helyzet. Abban a másik kapcsolatban hogyan vannak ott a felek, akik nem életvitelszerűen élnek együtt, az ő kapcsolatukról mit tudhatunk meg, milyen az ő kapcsolatuk. Milyen az ő kapcsolatuk abban a másik kapcsolatban. Úgy látom, hogy itt reményvesztettség van, ez jellemzi leginkább ezt a kapcsolatot, bár a múltban nagyon nagy várakozással voltak ebben egymással, ebben a kapcsolatban, hogy nagyon sokat vártak ettől a kapcsolattól, még akkor is, hogyha hirtelen alakulhatott ki, hirtelen változtak a dolgok, ettől függetlenül ők úgy gondolták, hogy ez nagyon sokat ígérő kapcsolat lehet, de ez pillanatnyilag nem így élik meg, hanem úgy, hogy teljes reményvesztettségben. Kérlek szépen itt a veszteségre. Olyan, mint hogyha ugye az előbb a másik kapcsolatban láttuk, hogy abban állapodtak meg, hogy nincs ez a találkozás, miután kiderült. Sok esetben valószínűleg nincs is. Némely esetben azért időnként mégiscsak van találkozás, de minden esetre az látszik, hogy visszább léptek ebből a kapcsolatból. Kicsit már kevésbé szenvedélyes, vagy kevésbé lángol ez a kapcsolat, tehát hátrébb lépés történt. Na nézzük még itt a váratlan örömöt, hogy milyen váratlan események vannak a múltban, vagy a jelenben. Időnként úgy látom, hogy azért van közöttük kommunikáció, amikor is a vágyaikról beszélnek, vagy legalábbis igyekeznek hangot adni, legalább az egyik fél, de úgy tűnik, hogy ez a kapcsolat leginkább csak így energetikailag van meg is, és a mindennapok szintjén nem igazán működik. Jó, és akkor megnézzük akkor, hogy milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatosan. Először azok, akik együtt élnek életvitelszerűen, ők hogyan gondolnak egymásra, kettőt kérek, és először a társ. Hogyan gondol a társ a középső személyre? Az együtt élő társ hogyan gondol a középső személyre, és a középső személy a társára. Hát a társ, arra vágyik, hogy működjön ez a kettejük kapcsolata. Ez egyértelmű, hogy ő úgy gondolja, hogy nekik együtt van dolguk. Megnézzük akkor itt a házasságot még, hogy mit tudhatunk meg róla. És a vágyrapjára is kérnék szépen. Mint ahogy mondtam, hogy itt a társ abban gondolkodik, hogy ez a kapcsolat az működjön, bár látszik, hogy a kommunikációjuk az nem olyan, mint régen volt, ott sok minden akadály van, hogy ők tudjanak egymással normálisan beszélni. Lehetséges, hogy egyes esetekben az is az akadály, tehát hogy a hármas kapcsolódás kiderült, de az is lehet, hogy itt egyeseknél, és ez nem mindenkire lesz jellemző,
hogy itt a társnak is van vagy beesett egy hármas kapcsolódás, tehát nem csak a középső személynek, hanem a társnak is történt egy találkozás, ami hát megmozgatja. Most bocsánat, itt elmondanék egy olyan dolgot, hogy amikor ilyen hármas kapcsolódás van, és ott, mint ahogy mondtam, nagyon gyakran azért jön a harmadik személy egy kapcsolatba, nem mindig, de gyakran, hogy annak a meglévő kapcsolatnak már nincs együtt dolga, csak annyira ragaszkodik egymásra a két fél, akik együtt élnek, hogy ők egymást nem tudják elengedni, és akkor ilyenkor szokott jönni egy harmadik személy, akinek ez lenne a dolga. Igen ám, de van, amikor az sem elég, mert olyan nagyon erős, ugye, mint sokszor elmondom, hogy a szabad akaratunk az pont ezért van, hogy eldöntsük, hogy miután már egy karmakört lezárhatnánk, vagy lezárunk, akkor elkezdünk egy másikat azzal, hogy nem engedjük el egymást. És ilyenkor, ha valamelyikőjüknek egy másik valakivel dolga lenne, de ez a egymáshoz itt ragaszkodás akadályozza ezt, akkor nagyon gyakran megtörténik az, hogy a társnak is beküldenek egy olyan találkozást, ahol neki is meg lesz a kísértés. És hát láttam már ilyet, hogy ő fog akkor elmenni, mert ahogy a középső személy, akinek mondjuk máshol lett volna dolga, nem feltétlenül a harmadik személlyel, de neki ott kellett volna lépni, és nem lép, akkor pedig egy idő után a társnak küldenek az életébe egy ilyen kapcsolódást, aki viszont esetleg meglépi, vagy legalábbis más helyzet alakul ki. Szóval vannak ilyenek is, és bármennyire nem akarjuk, hogy nehezen fogadjuk el, bizony ezek előre el vannak tervezve, nagyon sok szabad akarati döntési lehetőséggel, hogy mikor mit csinálunk, de vannak olyan lelkek, mondjuk emberek, akik itt mi vagyunk, akik azzal a szándékkal jönnek, hogy ebben az inkarnációban bizony ezt a dolgot így is úgy is vagy a karmájukat így is úgy is le fogják dolgozni, és már ezzel, meg azzal, meg amazzal, és akkor itt vannak, ilyenkor vannak beépítve ezek. Vagy vannak azok a magasabb szellemi szinten lévő szellemi lények, akiknek nagyon fontos dolgai vannak, és ki kell lépni egy ilyen kapcsolatból, akkor ott is ilyen közbeavatkozás történhet az égiek részéről, és talán ebből is látszik, hogy egyáltalán nem olyan egyszerű az élet, mint ahogy mi ezt gondoljuk, mert nagyon-nagyon sok minden mozgat dolog van a háttérben, és jobb lenne, hogyha erről többet tudnánk, vagy jobban figyelnénk rá, de nagyon is bele tudunk ragadni a mindennapokba. Én is beleragadtam nagyon sokszor, független attól, hogy kaptam ilyen jelzést a föntiektől, hogy kellene már lépni, de nem elvittem a végsőkig, ahogy szoktam mondani, hogy a falig elmentem. Na, hát itt is lehetséges, hogy ilyenről is szó lehet, függetlenül attól, és akkor ez nincsen ellentmondásban, hanem mármint az, hogy a társ szeretné, hogy működjön a kapcsolat, és éppen most valaki megérkezik az életébe, akiről nem tudja, hogy az majd egy ilyen harmadik fél lesz az ő életébe. Egyszerűen csak most találkozik valakivel. Na és akkor a középső személy részéről pedig olyan, mintha ő félne az érzéseitől. De megnézzük, hogy mit jelent itt a féltékenység. Mit jelent itt a féltékenység? És a szeretet, és mit jelent az ő esetében itt most a szerelem?
Tulajdonképpen ez a féltékenység, tehát fél az érzéseitől, ez valójában tényleg egy ilyen mély belső küzdelem, ami nagyon sok mindenkiben lehetséges, aki fél a valódi elköteleződéstől, és például olyan kapcsolatban van, hogy ilyen felszínes. Tehát, hogy együtt élünk mi a mindennapjainkat, vannak esetleg gyerekek is, még közös házunk is van, de úgy igazán ők sosem voltak igazi párkapcsolatban, hanem mindig is csak, hát ez egy hasznos kötelék volt a számukra, de nem olyan jellegű, ahogy egy párkapcsolatban elköteleződik az ember. És mint ahogy itt az előbb mondtam, lehetséges, hogy egyik másiknak pontosan az az élet feladata, hogy ő megmerje nyitni így az érzéseit. Az, ami akár inkarnációkon keresztül el volt zárva, vagy olyan szituációkba hozták folyamatosan, hogy ő folyamatosan zárta be az érzéseit, a szívét, ahogy mondjuk, és most az a feladata, hogy ő megnyissa. És itt az látható, hogy ő fél, mármint a középső személy, fél megtapasztalni a valódi érzéseit, és inkább akkor maradunk ebben a kis langyos vízben, ami ez a párkapcsolat. Már ugye az előbb is látszott azért már, hogy itt kiüresedés, magányosodás van, két ember csak ugye egymás mellett lődörög, tehát nincsenek úgy konkrétan együtt, de ilyen testvéri szinten azért mégiscsak elműködik valamennyire, mert például pontosan annyira van, ez még nehezítő tényező szokott lenni egyébként, hogy ott van egymás között egyfajta szeretet. Nem az a párkapcsolati nagy szerelem, meg még csak nem is az amikor kialszik már a szerelem és a szeretet parázsa van, hanem tényleg ez a testvéri szeretet, amikor és kezdetektől kezdve ott volt, csak az elején a kémia mondjuk nagyon működött, és aztán eltelt az a 8 hónap, 1 év, és utána a kémia kihunyt, és akkor már onnantól kezdve már csak ez volt. És ez látszik, hogy valami ilyen jellegű kapcsolat megmaradt, és ezt bizony sokszor összetévesztjük, hogy hát akkor ez a szeretet, hát nem biztos. De megnézzük a másik kapcsolatban, hogyan gondolkodnak egymásról. Kettőt kérek itt, és először a középső személy mit gondol a harmadik személyről, és a harmadik személy a középsőről mit gondol. A középső személy úgy éli meg, vagy úgy gondolja, hogy ezzel a harmadik személlyel neki egy új távlat nyílhat. Egy új lehetőség arra, hogy ő otthonra lejjen, hogy ő megtalálja az otthonát. Megnézzük, hogy mit tehet, vagy mit tudhatunk meg a házról. És a gyermekről. És itt még az is látszik, hogy ő el tudja képzelni, hogy ez egy szeretetteljes otthon lenne, egy szeretetteljes kapcsolódás, pont olyan, amilyenre ő vágyik, amilyenért már régóta imádkozik. Ő így képzeli el ezt így gondolja, így van ezzel a harmadik személlyel, aki viszont úgy gondolja, hogy ők ketten, bár mindketten magányosak, és mindketten, tehát így külön vannak, mégis ők egy pár, és ráadásul ők tényleg egyfelé néznek, tehát egymást nézik, ők összetartoznak. És akkor itt most kérnék szépen az özvegy férfire, és az özvegyasszonyra is. És lehet, hogy ők most külön vannak,
de mégis az látszik, hogy, ö, hogy ők azért lelkileg kötődnek egymáshoz, és minden, minden probléma, ami közöttük van, az tulajdonképpen egy ígéret, vagy be nem tartott ígéretnek az eredménye, illetve az miatt van. De itt látható az is, hogy a harmadik személy tudja, hogy a középső személy tulajdonképpen fél attól a távolságtól, fél a veszteségektől, valahogy ő úgy gondolja, hogy a középső személy így nincs felkészülve még erre a kapcsolatra. No, hát akkor ez volt így az első etap. Megnéztük azt, hogy mit gondolnak egymásról, hogyan vannak most jelenleg. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, a lájkot és a feliratkozásokat, meg a kommentet is köszönöm. Gyertek, a másik videó is hamarosan érkezik, nézzétek meg azt is, mert hát ez érdekes. Remélem, ti is annak találjátok, és valami hasznos is a számotokra. Úgyhogy minden jót nektek, sziasztok, gyertek a másikban megnézni.